Na, sziasztok! Sikerült egy kicsit benyúlnom az egyik traktort, úgyhogy megpróbálom bemutatni, hogy kell beállítani ezen a traktoron a dolgokat. Legelőször, amivel kezdünk, az AGO elindítása. És én, hogy itt egyszerűsítsek a dolgokon, beletettem egy SIM-kártyát a tabletbe, valamint megosztom a saját telefonomnak az internetjét, mert az korlátlanabb. Úgyhogy most közvetlenül direkt össze van kötve a tablet magával az alaplappal egy darab Ethernet kábel segítségével. AGO elindít, rányomunk az Ethernet kártyára, itt kiválasztjuk az UDP-ont, hogy ez legyen zöld színű, lepipáljuk, kírja, hogy újraindítja magát. Szuper. Elérés engedélyezése mindenféle hálózaton. Mivel ez egy friss telepítés, így még az Entrip sincsen bekapcsolva, ezért azt is bekapcsoljuk. Szintén újraindítja magát. És itt már ütjük is befelé a Centipede-et. Tehát Mount Point-nak akkor beütöm azt, ami legközelebb van, az most nekünk itt a saját bázisunk lesz. Oké, ezt is lepipálom. Igen, ám viszont az alaplapból még semmit nem látunk. Megnyitjuk ezt a kijelzőt, akkor itt látjuk, hogy 192.168.1 a címünk. Na, ezt kellene az Ethernet kártyán beállítani. Itt megnyitjuk az Ethernet beállításokat ezzel a gombbal. Szuper. Itt az Ethernetnél kiválasztom azt, hogy tulajdonságok, TCP/IP v4, szintén tulajdonságok. Beállítunk egy IP címet. Megnyitom a billentyűzetet. Ez 192.168.001, és legyen mondjuk egy véletlenszerűen választott 010-es cím. Igazából az utolsó szám nagyjából mindegy. Próbáljunk meg nem egyet, és lehetőleg ne a 126-ot választani, mert az foglalt. Az alhálózati maszk teljesen jó 255-55-nek, és semmi egyebet itt nem is kell bepipálnunk. Beállítások érvényesítése kilépéskor, leokézzük. Ezt bezárom, ezt is bezárom. Nincs semmiféle probléma. És itt ekkor megjelent szépen a 1.126. Itt rányomok a fillérre, rányomok a set gombra, ekkor újraindul az alaplap. Tökéletesen kizöldült mindenünk. Ez is kizöldült, és akkor indíthatjuk az AG Open-t. Meg közben én ezeket bezárogatom. Ezt azért csináltam, mert nem volt jól beállítva. Jó, ez az 5.7.3.1-es verzió, ez a legfrissebb. És itt igazából most azt kellene megvárnunk, hogy átugorjunk RTK fixre, GPS singleből, és akkor indíthatjuk a beállításokat. Bennülünk egy traktorba, vegyük úgy, hogy itt még sose dolgoztunk vele. Mivel kezdünk? Azzal kezdünk, hogy elindítjuk a Steer Wizardot. Itt a Steer Wizardnál én most nem akarom felülírni az alapértelmezett beállításokat, tehát ezt átugorjuk. Van nekünk egy tengelytávunk, ezt le kell írni. Van nekünk egy nyomtávunk, ez a művelőútnak a rajzolásánál fontos.
Van egy antenna távolságunk a hátsó keréktől, és van egy antenna magasságunk. Ez az antenna magasság itt lehet trükközni, hogyha ezt alacsonyabbra állítjuk, akkor kevésbé lesz ideges a gép a billegésekre. Ha beállítjuk pontosan, akkor pedig sík vagy enyhedőléses talajon jobban fogja tartani az egyenest, az inkább hegyoldalban fontos. Ezzel lehet, hogy egy kicsit kell majd játszani. Egyébként ezeket meg lehet találni a beállítások között is. Jó. Antenna oldaleltolás, ez a traktornak a visszatérésénél nagyon fontos, hogy ha nem középre van pontosan helyezve az antenna, vagy ha duál antennát használunk, akkor ott ugye meg kell mondani, hogy az antenna mennyivel van eltolva a középponttól. Steer Enable Mode. Itt háromféle opciónk van. Ha nincsen beépítve külön kapcsoló, akkor majd csak a tabletet nyomkodva lehet kibekapcsolni a kormányzást. Ha van beépítve külső kapcsoló, akkor pedig, ha billenő kapcsoló van beépítve, az a switch, ha nyomógomb van beépítve, az a button. Ezt a nyomógombot úgy kell beépíteni, az alaplapon van egy steer pin nevezetű csatlakozás, azt kell letestelni egy nyomógombon keresztül. Nekünk button van, tehát ezt választom ki. Analóg digitális konverter, ez single van, ez úgy néz ki, hogy 5 voltot kiküldünk egy szögszenzorhoz, és 0-5 volt közötti értéket küldünk vissza a szögszenzortól, ez megy rá a VAS H csatlakozásra. Citroen a motorvezérlőnk, nagyjából mindenkinek ez lesz. Hidraulikus reléket invertáljuk, vagy ne. Ezt nem kell egyelőre mondani. Van egy danfosos vezértömbünk, nincsen, hiszen ez egy kormánymotoros, vagy pedig a Baraki valve-nál ugyanúgy nem kell ez. No, és akkor most jön a legelső lépés, a dőlés szögnek a beállítása. Ezt legegyszerűbben úgy lehet beállítani, hogyha elindulunk a traktorral, és megpróbáljuk olyan helyzetbe hozni a traktort, hogy tudjuk, hogy mondjuk balra megbillentem a traktort. Ez egy picit előrébb megyek. Jó. Tehát nekem most balra billen a traktor, ez negatív irányba van. Ha itt megfordulok gyorsan az udvaron, akkor jobbra billenésnél pedig pozitív irányba fog mutatni. Megpróbálom jobbra átbillenteni. Jó. Most jobbra billen, ez pozitív irányba van, ezt mutatja itt a kis ikon is. Oké, no. Akkor ez így működik. Következő. Nullázzuk ki a dőlés szenzorunkat. Keressünk egy vízszintes placot, mindjárt visszaállok itt a betonozott részre. Ez nagyjából vízszintes szokott lenni. És most kinullázni. Jó, és akkor most, hogyha szembefordulok magammal, akkor nullát kell kapjunk. Tehát így a legegyszerűbb a dőlésszögszenzort kinullázni, meg visszaellenőrizni, hogy sikerült-e jól kinullázzuk. Oké, következő lépés a kormányszögszenzorunk a beállítása. Itt az a lényeg, hogyha jobbra tekerem ki a kormányt, akkor jobb oldalra menjen el a mutató, ha balra tekerem ki a kormányt, akkor bal oldalra menjen ki a mutató. Ez is stimmel. Jó. Akkor nullázzuk ki a kormányszög szenzorunkat. Ezt úgy a legegyszerűbb megcsinálni, hogyha én most itt kimegyek a műútra, és amikor úgy érzem, hogy egyenesen megy a gép,
akkor megpróbálok rányomni a nullára. Ez szerintem most jó is lett. Következő lépés az pedig a motornak a beállítása. No, itt beaktiválom az automata kormányzást a nyomógombbal, amit meg tudok csinálni. Itt készüljünk fel arra, hogyha rossz irányba kezdi el tekerni a kormányt, akkor kapcsoljuk ki azonnyal a gombot. Ha jó irányba kezd el tekerni, akkor inkább úgy mutatom, elrontom, hogy rossz irányba álljon, és ha most bekapcsolom a motort, akkor be kellene, hogy húzza középállásba. Pounds per degree és az Ackermann-nak a beállítása. Ehhez kellene nekünk egy olyan terület, ahol körbe tudunk forogni. Fontos, hogy ezt itt mindenképpen RTK fixel csináljuk meg. Jó, következő lépés. Azt mondja, hogy tekerjük el a kormánykereket 20 fok, nagyjából 20 fokra. Ez azt jelenti, hogy mondjuk félig kitekerjük, tehát nem teljesen, hanem félig kitekerjük a kormányt. Elindulunk a traktorral szépen lassan, úgy fogjuk a kormányt, és rányomunk a rek gombra, azaz a felvételre. És semmi más nem kell csináljunk, csak ezzel a kitekert kormánnyal menni körbe, mindaddig, amíg egy fél kört le nem írtunk, és akkor ez alapján ő beállítja a CPD értékünket. Jó. Ugyanezt meg kell csináljuk bal oldalra is. Tehát szintén elindulunk, kitekerem balra félig a kormányt, rányomok a felvétel gombra, és itt lehet látni, hogy fixen tartom, tehát próbálom nem elmozgatni nagyon. Jó, ki is számolta, hogy mire kell az Ackermann értékünket beállítani. Szuper. Következő lépés. Nézzük meg, hogy mennyire tudjuk kitekerni a kormányt. Ez itt 32 fok az egyik irányba. 40 fok a másik irányba. Akkor itt mondjuk beállítok egy 34 fokot, hogy ettől jobban ne akarja alászedni. Oké. Van-e nekünk ilyen érzékelőnk motorleoldásra, stb. Ha turn szenzor van, az a hidraulikusnál a pressure per remote lábra van rákötve, ott egy impulzust adunk, vagyis impulzusokat adunk. Be lehet állítani, hogy hány impulzus után oldjon le. A current turn szenzor, amit itt használunk, ez pedig az ampermérő segítségével kezdi el figyelni és leoldani a kormányzást. Ha erőset fékezünk, arra is van egy leoldási lehetőségünk, ezt itt beírhatjuk mondjuk 3 km/h, és akkor egy hirtelen fékezés esetén ugyanúgy kikapcsol. Ezt be is írom ide, akkor ezt mondjuk legyen 5 km/h. Oké. No, most jön a kedvenc részünk, amikor is elkezdjük a traktort irányítani. Itt először a minimum értéket akarjuk megtalálni. Annyi lenne a lényeg, hogy ha finoman kezdünk el kormányozni, akkor próbáljuk meg úgy eltalálni a PWM minimum beállítást, hogy alig kezdjen el mozogni a
a kormányunk. Inkább érezzük azt, hogy egy picit erőlködik a motor. Ha itt elkezdjük növelni az értéket, akkor viszont el kellene kezdje tekerni. És mondjuk, hogy ezt most 70-re fölveszem, akkor 70-nél már nagyon szépen elkezd tekerni. És a PVM maximum értéken is, hogyha visszahúzunk, akkor egy picit finomodik. Szerintem ezt a minimum PVM-et leveszem 57-re. És most szépen lehet látni, hogy ha elkezdem tekerni, akkor megpróbálja beállítani, de inkább alatta van, mint fölötte. És hogyha maximum PVM értéket visszaleveszem, akkor itt alul lehet látni, főleg akkor, hogyha jobban kicsavarom a kormányt, hogyha ezt lenullázom, akkor azt a maximum PVM értéket tartja. Ha maximum PVM értéket följebb veszem, akkor sokkal agresszív lesz fordulókba. Például nekem ez most így 200-on szépen tetszik. És hogyha ezt beállítottuk, akkor utána tudok csinálni egy olyat, hogy közeli föld megnyitása, azt mondja, van egy olyan, hogy porta, jó, megnyitom a portát, fölveszek mondjuk egy AB egyenest itt, ahol vagyunk, ez az udvaron lesz, letettem egy A pontot, szerencsére az udvar elég göröngyös, úgyhogy jó lehet rajta tesztelgetni. Jó, leteszek egy B pontot is. Ezt elnevezem mondjuk udvarnak. És hogyha most elindulok előre, akkor egyrészt detektálnia kell neki azt, hogy előre megyünk, szuper, és itt azt tudom mondani, hogy bekapcsolom a kormányzást, és elvileg már, valószínűleg följebb kell még vegyem a kikapcsolásnak a limitjét. És tartja szépen a 0,1 centit. Jó. Még a 2 beállítás, amire nagyon oda kell figyelni. Itt egyrészt P-módot használunk, itt lehet hozzá a beállításokat nézni. Az acquire az azt jelenti, hogy 10 cm-en túl vagyunk, akkor hány méterre tekintsen elő. Itt van hozzá egy sebesség alapú szorzó is. A hold look ahead pedig azt jelenti, hogy amikor rajta vagyunk a vonalon, akkor mennyire tekintsen előre. A motorbeállításokat itt is meg lehet találni, a CPD és Ackermann értékeket pedig ugyanúgy itt is megtaláljuk. Ha elkezdünk mozdítani ezeken a CPD és Ackermann értékeken, akkor tudjuk az automata visszafordulást még pontosítani. Ezen kívül, ami nagyon-nagyon fontos és sok embernek problémát szokott okozni, az pedig itt található, azt mondja, hogy ebben a menüpontban ez a roll filter, ezt a roll filtert le kell húzni nullára, ugyanis Pandánál egyáltalán nincsen rá szükség. Tehát ezt nyugodtan húzzuk le nullára.
IMU-GPS fúzió, ez nagyjából ilyen 60-40 és 70-30 közötti értékeknél szokott jól működni. Ha az RTK elmegy, kapcsoljuk ki az automata kormányzást, vagy pedig ne kapcsoljuk ki az automata kormányzást, csak csipogjunk. Ez a beállítás itt arra való. És van még egy gomb, azt mondja, itt vannak még extra beállításaink. Egyrészt van egy beállításunk a minimális sebességre, a maximális sebességre, ha elérjük ezt a sebességet, automatikusan kikapcsol. Ezt, hogyha nem úgy gondoljuk, akkor átírhatjuk nagyobbra is, valamint a sávváltáshoz van 1 km/h beállítás, tehát 5 km/h fölött nem lehet a sávváltás és a visszafordítással játszani. Ha reverse-ben nem szeretnénk az automata kormányzást, azt ezzel a gombbal tudjuk beállítani. És itt a Steer Switch Controlnál ez azt jelenti, hogy ha ez most be van kapcsolva, akkor nem kell itt a kijelzőn alul nyomkodni a gombot, hanem azzal, hogy én rákapcsolok a fizikai nyomógombra, ő automatikusan be is kapcsolja ezt nekem. Elindulok, azonnal föl is ismerte az irányt, megyünk rá a vonalra, és rajta is maradunk. Jó. És akkor itt mindjárt előre megyek, aztán megnézzük ugyanezt tolatás közben is. Igen, elkezdek tolatni. És tolatás közben is egész jól tartja az egyenest. Ami még ilyen érdekesség lehet, itt bal alul látjuk a kalkulált szögszenzort és az aktuálisan mértet. Itt lehet figyelemmel követni például a Combine esetén, hogy mennyire ideges a kormányzásunk, vagy mennyire nem. A kormányzásnak a finom hangolása az pedig úgy történik, hogy van itt nekünk egy ilyen steer chartunk, ezt lehet, hogy rosszul fordítottam. Van itt nekünk egy steer chartunk, ugye a zöld az azt mutatja, hogy mi az elképzelt, a piros pedig azt mutatja, hogy mi a valóság, és itt akkor a kormánynak a beállításainál, hogyha valamelyik értéken módosítunk, azzal tudjuk a piros vonalnak az értékét befolyásolni. Tehát teszem azt, én mondjuk följebb veszem egy kicsit a P értékemet, mondjuk 18-ra fölveszem, akkor a piros vonalam egy kicsit agresszívabb lesz. Ha azt szeretném, hogy itt előbb reagáljon, akkor mondjuk a minimum értéken kell növelni egy picikét, és akkor előbb lereagálja. Na, induljunk meg előre. Itt odébb húzom az AB egyenesemet. Jó, mondjuk legyen ide, berántom magammal az AB egyenest.
Viszont így meg már azt nézem, hogy nagyon sokat mozdul a kormányom, úgyhogy a minimum értéken én még most visszaveszek, kevésbé mozduljon a kormány. Inkább alálövök egy kicsit. Igen, viszont ha nagyon alálövök, akkor meg nem képes időben lereagálni. Ezt most vagy azt csinálom, hogy a minimum értéken visszanövelek, vagy pedig a P értéken veszek föntebb. Nézzük meg így 25-ös P értékkel. Ez így nekem már egészen szimpatikus. Lehet, hogy a P értéken visszább is veszek egy kicsit. Ja igen, még egy dolog, amit érdemes megemlíteni, az az integrál. Ha az integrált lehúzzuk nullára, egyszerűbb beállítani, és utána lehet játszani. Az integrálnak annyi lenne a szerepe, hogyha folyamatosan a vonal mellett vagyunk, akkor azt megpróbálja korrigálni. Hegyoldalban pedig van ez a side hill beállításunk. Ő tud annyit csinálni, hogy a dőlésnek megfelelően egy picit rátart a kormánnyal. Ennyi. Itt pedig be tudjuk állítani ugyanúgy a letiltását, hogy mekkora motorerőnél tiltson le a kormányzásunk. Tehát, hogyha jövök, belecsavarok a kormányba, akkor azzal a lendülettel ki is oldott. Ha rányomok, akkor pedig tekeri és megyünk vissza a nyomvonalra. Ennyi lett volna igazából a gyors talpalú a beállításhoz. Aztán sok sikert, egyenes sorokat, remélem segített. Sziasztok!